Sziasztok! Én Amire 111 vagyok, és ez itt a Mythosys nevű játék. Kezdjük is el. Dark Side. Nem már megjövett. Mennyi pénzem van? Pénzem. Akkor nem tudom venni karakter. Amúgy ezt a játékot Steamről is lehet szedni, és Steamen lehet csak leszedni, ingyenesen, és jobban tetszik nekem, mint az Agar.io. Azért tetszik jobban, azért egy irányítás, kettő, itt venni kell karaktereket, nem csak úgy simán beírod, hogy mondjuk Putyin, és akkor adja a karaktert. Itt meg kell küzdeni érte. Ezt imádom ebben a játékban. Amúgy ezt a videózást még csak most kezdtem el, nem régen, és még nem vagyok olyan jó benne. Úgyhogy a kommentekben majd adjatok tippeket. Ne, megesz Mario? Nem már. Megölt Mario. Ez az. Ne. Amúgy én Stewie-val vagyok. Voltam. Choose. Ma sincs. Christmas. Christmas-i Hollywood, biztos ismeritek. Stitch. Kyle. Finn. Garfield. Kenny. Hát annyira nem hasonlítok. Chuck Norris. Butters. Ő is megvan. Akkor állítsuk be őt. Choose. No. Milyen még egy Stewie? Írni. Játszom máshol. Soccer mode. Na. Még 3 embernek fel kell lépni. Jó van. Elkezdődik. Ebben a játékban az is tetszik nekem, hogy különféle ilyen játékmódok vannak. Például mint ez a soccer mode. Itt van egy labda, és akkor fel kell vinni, és gólt kell rúgni, mint a rendes foci. Én meg itt szerzem a cuccokat. Az mi? Egy gól nekik. Nem már. Ott a labda. Ne, ez az. Nem már, megettek. Ne. Majdnem. Elmentem előre. Na, ez milyen az a deathmatch? Itt még nem játszottam. Ez új. Deathmatch. Úgy látom ugyanolyan, mint a rendes játékmenet. És majd lesznek videók is más játékokról is, de például Rayman, vagy Unturned, vagy Call of Duty, vagy Minecraft. Minecraftról majd
hogyha Minecraftról csinálok videót, akkor már Mester MC. Skype PvP. Na, ez... Ott van 2 pénz, és azt megeszem. Ez az. Ezt a játékot amúgy telefonra is le lehet tölteni. App Store-ból, Player ruházból. De szerintem csak App Store-ból inkább. Na, aztán nagyon vagyok nála. Ja, igen, Player ruházból is. Na, ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!